teljesen más íze van annak, ami nálunk terem, mégiscsak hazai. Sokkal édesebb, sokkal zamatosabb. Szinte hihetetlen, de ez az őstermelő már a szabadföldi epret szüreteli fegyverneken. Azt mondja, ezen az ültetvényen ért be az országban elsőként a tavasz egyik legkedveltebb bogyós gyümölcse. Hát ez szabadföldi földi eper, körülbelül egy hónappal érett hamarabb, mint ahogy szokott előző években. Azt is elárulta, hogy a korai gyümölcsözön az eddigi szinte nyárias időjárásnak köszönhető. Évszázados melegrekordok dőltek meg, közel 30 fok körüli hőmérsékletekkel. Máma április 16-a van, de körülbelül itt már 10 napja van érett eper. A most érkezett markáns hidegfront azonban nem tesz jót a korai eperszezonnak. A gazda szerint a jégeső megsemmisíteni az érett szemeket, a tartós esőzés pedig kedvezne a gombás fertőzéseknek. Attól is tart, hogy visszatér a fagy. Nagyon sok fekete felhő van az égben, nagyon félek a jégesőtől. Ha a jégeső ellen nem is, de a fagy ellen éjszakára kihelyezett alagútsátorral tudnak védekezni a fegyverneki eperültetvényen. Így remélhetően a szabadföldi magyar eperre vágyók meg tudják majd ízlelni a zamatos termést.